Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast első adása, téma az informatika és bármi más. A mai adásban igyekszünk néhány olyan fogalmat körbejárni és megérteni, amely a cégek informatikai életében jelentős szereppel bírnak. Aki ebben ma segítségemmel lesz, az Tiba Tamás, az Ingram Micro Magyarország Kft. Oktatóközpontjának vezetője. Már is kezdünk. Szia Tamás! Szia Sasa, üdvözlöm a kedves hallgatókat is. Elnézést ezért a Sasáért, nekem ez a Sándor új volt, mi már azért egy ideje ismerjük hát igen, egymást, úgyhogy gondolom nem baj, hogyha engem itt is marad Sasa a Sándor helyett, de igyekszem. Ugye azt mondtam, hogy néhány fogalmat megpróbálunk körbejárni, ami így a mindennapi életünket, illetve azokat a cégeket érinti, akikkel dolgozunk, és ezeket a fogalmakat, meg legyen ez egyébként szolgáltatás, vagy valamilyen eszköznek a jelentése. De még mielőtt ebbe belemennénk, egy picit régebb óta vagy ebben a szakmában, és azért biztos, hogy az a fajta tapasztalat, ami neked megvan, hasznos lehet, hogyha végig kéne nézni az elmúlt 30 évet, és a te szakmai pályafutásodat, mik voltak a mérföldkövek, ami egyébként a piacra is elmondható és fordulatot hozott, meg a te személyes karrieredben is fordulatot hozott, vagy meghatározó volt? Hogyha az elmúlt 30 évre akarunk visszatekinteni, ez nagyon sok idő, szóval beláthatatlanul hosszú, és talán nem is igazán tudok mérföldköveket felsorolni, egyet-kettőt biztosan, de hogyha az egész informatikai világnak a fejlődését akarjuk 30 évre visszafele nézni, akkor azt gondolom, hogy a leghelyesebb, amit tehetünk, az, hogy követjük az adatot. Tehát ha belegondolunk abba, hogy milyen adataink voltak a 90-es években, akkor tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy nevezzük hőskornak, az adat az volt, amit mi begépeltünk a számítógépeknek, amit megtanítottunk a számítógépeknek, és talán van egy igazi mérföldkő, amit 2002-re tehető szerintem nagyjából a digitális fényképezés elterjedése, ahol ahelyett, hogy órákig püföljük a billentyűzetet, hasonló mennyiségű adatot tudunk előállítani ugye egy gomblenyomással, és ez volt az első olyan lépés, amikor ilyen robbanásszerűen megnőtt az az adatmennyiség, amit elkezdtünk tárolni. Aztán utána még jött egy-két újabb technológia, ami szintén hasonló hatással volt ugye az adattárolásra. De az adattárolás éppen ezért ugye ez alatt az idő alatt egy önálló tudománnyá, egy önálló ággá csak hogy mindjárt egy fogalmat, storage. Ez az a fogalom köré tárolódó, vagy... Igen. Hát én azt gondolom, most nem tudom, hogy... Jó, amit mondasz. Én azt gondolom, hogy az IT slangben úgy hívjuk, hogy storage. Okay, de na. Valójában... Mert ezzel is szeretnek egyébként az informatikában dobálózni emberek, és gondoltam, hogy akkor lehet, gyorsan... hogy én nagyon speciális nézőpontot képviselek akkor, de én szeretem, hogyha a beszélgetéseinkből az IT slanget amennyire lehet kihagyjuk. Tehát igen, slang kifejezés az, hogy storage. Az informatikának a nyelve nyilvánvalóan az angol. De nekünk mégiscsak meg kell próbálnunk magyarul beszélni ezekről a dolgokról azért, hogy közérthető legyen. Tehát az, hogyha szakzsargonnal, slang kifejezésekkel, vagy hárombetűs rövidítésekkel dobálkozunk egy beszélgetés során, akkor annak való igaz, hogy lehet olyan hallgatósága, aki megérti, ettől függetlenül nem szép, és nem közérthető. Én azt gondolom, hogy ez egy fontos dolog lenne, hogy ha már itt ebben a műsorban vagyunk, közérthetően beszélgessünk az informatikai problémákról, ne pedig olyan nyelven, amit csak azért meg, aki ebben a világban mozog. Hát ha másért nem is már ezért érdemes volt akkor ebbe a témába mégis belefogni, de valahol van akkor azt mondod, hogy a terminus technicus, annak van egy egészséges határa, vagy van egy közege, ahol ezt érdemes használni, vagy mondjuk egymás között mi dobálózhatunk ezzel, de ha adott esetben egy cégnél vagyunk, vagy egy cégvezetővel beszélgetünk, ott ezt kevésbé használjuk. Igen, ez nagyon fontos dolog, hogy ha ugye egy szigorúan szakmai beszélgetést folytatva, nyilvánvalóan a speciális, a technológiát jól leíró, pontosan körülhatároló szakkifejezéseket kell alkalmaznunk ahhoz, hogy ne értsük félre egymást. De amikor egy nem szakmabelinek próbálsz elmagyarázni egy informatikai rendszert,
egy hatást, egy eszközt, annak a működését, akkor nem használhatod a 3 betűs rövidítéseket, hanem el kell mondanod magyarul, közérthetően, hogy miről van szó. Én mindig azt gondoltam, hogy mi, akik el akarunk adni valamit cégeknek, végfelhasználóknak az informatikából, vagy az informatika egy részéből, mi úgy nagyjából azért tudjuk, hogy mi van a szavak jelentése mögött, de sok esetben akinek el akarjuk adni, az nem tudja, vagy nem pontosan tudja, hogy mennyire kell manapság egy cégvezetőnek, tulajdonosnak az informatikában elmélyednie, mennyire kell a tudást felszedni. Én fordítva gondolom az egészet. Nem a cégvezetőknek kell megtanulniuk az informatikai zsargont, az IT-ban dolgozóknak kell megtanulni, kifejezni magukat, elmondani a technológiának a fontos részleteit olyan szavakban, hogy az mindenki számára érthető legyen. Az edukáció, amit ti csináltok, az egyébként, vagy amit te csinálsz, az ennek ez része? Vagy annak ez része, amiről most beszélsz? Azt kell, hogy mondjam, hogy sajnálatos módon nem. Ugyanis amikor valami technológiai oktatásról van szó, ami szigorúan egy adott technológiához tartozik, ott nem foglalkozhatunk azzal, hogy hogyan kell ezt szépen elmondani, hanem ott ténylegesen használjuk ugye a szakkifejezéseket az adott technológiának a precíz meghatározására. De azért, mert aki ott ül, ő ért ehhez? Igen. Akkor aki ott ül, annak kellene ezt a felelősséget valahol egy picit átadni? Így van. És egyébként persze a technológiai tanfolyamok mellett nyilván egy kevés, csúnyán mondom, soft skill tréninget is tartunk, ahol mondjuk ezekre már igen rátérünk, például egy prezentációtechnikánál, de ez nem ennyire egyszerű, hogy bárkit is meg lehet tanítani arra egy etapban, hogy hogyan kellene ezeket a dolgokat átadni. Tehát magyarítani az informatikát nagyon nehéz. Egy ősrégi sztorit tudok neked fölhozni. Ugye 1995-ben jelent meg az ominózus Windows verzió. És amikor én megláttam először a magyar nyelvű változatát, egy hétig nevettem rajta, csapkodva a térdemet a tálca kifejezésen. Ugye a taskbar kifejezést fordítottuk tálcára. Igen. Ma már senkit nem lep meg ez a dolog, akkor ez engem nagyon keményen megütött, hogy ez hogy jött ide. Ugye? Funkcióját tekintve az eredeti, ugye azelőtt is volt taskbar. De ez már nem elhagytuk ezt a tálcát egyébként ma már? Elhagytuk persze, csak ez most mert olyan... nekem eszembe nem jutott most, ha nem mondod, emlékszem rá, amikor 97-ben megírtam az első e-mailt 17 évesen, akkor ez a tálca szó, bocs. De 17 éves voltál 97-ben. Én pont annyi. Te régebb óta vagy fiatal egy picit. Igen. Na szóval nem, tehát ne értsük félre, ez csak egy nagyon rossz példa volt arra, hogy milyen nehéz is magyarítani az informatikát. Tehát a nyaktekerészeti melfekvenceket ne akarjuk megalkotni, mert az szörnyű lesz. Ugyanakkor a storage helyett nyugodtan használhatjuk az adattároló kifejezést. Veszélyek, és a veszélyek abban a tekintetben, hogy azt már látjuk, egyre jobban érezzük, hogy behálózza az életünket az informatika, de ennek azért lehetnek veszélyes pontjai is. Hát az adatainknak a mennyisége, az adataink előállításának a módja, és ennek a fejlődése az elmúlt 30 év alatt gyakorlatilag oda vezetett, hogy ma, sőt, ez mondjuk nyilván néhány évvel ezelőttre vonatkozik inkább elsősorban, az adattárolás és az adatoknak a kezelése már egy önálló tudománnyá fejlődött ki. Ugye biztos hallottad már te is az adattudós kifejezést, bármilyen furcsán is hangzik ez először magyarul elmondva, igen. Szóval visszatérve ide, és csak az egésznek a hatását figyelembe véve, ahogyan növekszik az adatmennyiség, egy idő után eljutunk egy olyan pillanatra, amikor azt mondjuk, hogy annyi adatunk van, hogy nem tudunk vele mit kezdeni. És az igazi változás, ami napjainkban is folyamatosan történik, az az, hogy megpróbáljuk megérteni azt, hogy mit tudunk kezdeni az adatainkkal, hogyan tudjuk használni az adatainkat. Most már nem csak tárolni akarjuk, nem csak előállítani és elraktározni, hogy majd valamire jó lesz. Most pont abban a világban és abban a korszakban élünk, amikor azon van már a fókusz,
hogy mit kezdünk az adatokkal, mire tudjuk használni, hogyan leszünk ettől okosabbak. És ez ugye egy jó átvezetés a veszély dologra, hiszen az adatainkból, a felhalmozott adatainkból olyan mennyiségű és minőségű információ kinyerhető, ami potenciálisan már veszélyes lehet. Hol tartunk szakemberek tekintetében egyébként ma Magyarországon? Az IT szakemberek, akik egy-egy cégben bent ülnek, foglalkoznak a cégvezetők például azzal, hogy képezzék őket, hogy elküldjék őket különböző tanfolyamokra, hogy megismerjenek új irányzatokat, irányvonalakat, trendeket. Ez egy nagyon jó kérdés, és nem is lesz egyszerű a válasz rá, mert talán több dolgot is kiemelnék. Először is Magyarországon nagyon jó szakemberek dolgoznak. Másodszor az oktatásügy nálunk mindig nehéz. Tehát amikor a gazdaság valami miatt nem éppen szárnyal, akkor mindig az oktatás az, ahonnan szeretik elvenni ugye a pénzeket. Tehát tudjuk nagyon jól, hogy ez az a csap, amit először zárnak el, amikor spórolni kell. És egy picit ez talán már be is ivódott a mindennapjainkban. Ugyanakkor, amikor valami, egy projekt miatt, egy munka miatt, egy új üzleti lehetőség miatt van szükség a szaktudásra, akkor nyilván senki nem spórol. Tehát éppen ezért ugye ez egy kicsit azt mondom, hogy követi az igényeket. Másrésztről van egy másik oldala is ugyanennek, hogy amikor te mondjuk, mint a technológiának a használója, kapsz egy új rendszert, hogy kérem szépen mától kezdve ezzel fogsz dolgozni, akkor rohatatlan az ösztönös igény kialakul benned, hogy de hát, ha én nekem ezt használni kell, akkor jó lenne, ha értenék hozzá, hogy hogyan kell ezt használni, hogyan kell ezt üzemeltetni, mire figyeljek, milyen kockázatok vannak, milyen feladataim vannak, stb. Hát azt gondolom, hogy a használói oldalról, üzemeltetői oldalról sokkal nagyobb az igény, és az elszántság abba az irányba, hogy meg akarunk tanulni rendszereket, mint sem a proaktivitás, hogy olyan dolgokat akarok tanulni, ami új, vagy a cégvezetők részéről olyan dolgokra akarom képezni az embereimet, ami új, mert ott inkább az a hatása, hogy amire nagyon muszáj, hogy legyen szakemberünk, na arra képezünk magunknak szakembert. Cégvezetőként azt látom, hogy a mindennapi munkámban egyre több mindent kell használnom. Online értékesítéstől kezdve, az ajánlatok megírásán át, minden az interneten, sok minden folyik már az interneten, adminisztrációtól kezdve minden. Van CRM rendszerem, csak hogy egy újabb három betűs rövidítést idehozzunk, igen. Bedobjak, áram kell, már van egy kis szervertermem, tehát hogy már tudnom kell, hogy mi történik, kell, hogy foglalkoztassak saját informatikust, akire az egészet rábízom, és azt mondom, hogy csináld, de valamennyire kell tudnom, hogy ő mégis mit csinál, amikor elkezd nekem dobálózni azzal, hogy te figyelj, ezt tegyük ki a felhőbe, egyébként meg kéne akkor egy storage, meg figyelj, akkor én nem tudok azonosulni ezzel a nézettel. Tehát egy cégvezető vezesse a céget, ne tanuljon informatikát. Tanuljon persze, mert az általános intelligenciához hozzátartozik. Világos. De ha te cégvezetőként nem érted a szaksargont, nem érted azokat a kifejezéseket, amiket elmondanak neked a különböző szakik, akkor nem veled van a baj. A baj a túloldalon van. Nem adták Én át jól. azt képviselem, és azzal tudok 100%-ban azonosulni, hogy igenis az informatikában dolgozóknak felelősségük az, hogy érthetően, ha egy ilyen szituációban vagyunk, akkor a cégvezető számára érthetően el kell tudják mondani a technológiát. Tehát, hogyha neked azzal jön az IT vezetőt, hogy teraflop, meg gigahertz, meg stb. 3 betűs rövidítések, cseréld le. Cseréld le egy olyanra, akivel tudsz beszélni. Tehát az IT az azért van, hogy az üzleti igényeket kiszolgálja. Fogalmazzuk meg az üzleti igényeket, és az üzleti igényekhez a megfelelő módon próbáljuk hozzákapcsolni az infrastruktúrát, az lesz a sikernek a kulcsa. Nem pedig az, hogyha megvesszük a legújabb, legdrágább, legfancyben hangzó, legdivatosabb 3 betűs rövidítést a piacról. Azt láttam,
az elmúlt években, hogy a cégek a saját szervertermeikből kimenekültek a felhőbe, aztán most elindultak visszafelé, hogy az adataik azok náluk legyenek, házon belül legyenek. Ezt csak én látom. Nem. Ez tök jó, amit mondasz. És nem az adatvédelem a felhőben című történetről akarok beszélni, egyáltalán csak arról akarok beszélni, hogy hol akarjuk ezt az rengeteg adatot látni, vagy nem látni, de tartani, meg tárolni, hogy házon belül legyen nálunk, vagy legyen valahol máshol. Nagyon jó, hogy így tetted föl a kérdést. Én azt mondom, hogy a kérdés egyben a válasz is, csak ki kell cserélnünk azt az apró szót a mondatban, a vagy szócskát, az és szócskára. Aha. Elmondom, hogy miért. Amikor ide jöttünk a stúdióba, akkor te egy olyan autóval jöttél, amelyikben van egy olyan szolgáltatás, ami egy felhő alapú infrastruktúrára épül, ez pedig a navigáció, hogy el tudjál tájékozódni, és jó utcán kanyarodjál be, lássad az aktuális forgalmi viszonyokat, és így tovább. Ez egy olyan dolog, hogyha egy régebbi autót nézel, amelyiknek egy beépített navigációs rendszere van, az a sokkal nehezebb ma közlekedni, mint egy ilyen felhő alapú navigációval. Tehát te használsz az autódban egy felhőszolgáltatást. Azzal, hogy ide navigáltál. Ugyanakkor az autóban futó összes szoftver nem futhat a felhőben, mert mondjuk az a kis komponens, ami a fékerő eloszlást szabályozza, ha felhőben futna, akkor késleltetés miatt valószínűleg egy utcasarkig nem jutnál el. Világos. Tehát van a kocsitban egy olyan informatikai rendszer, aminek ott kell működni a motorháza tető alatt, ahhoz, hogy megfelelő válaszidővel tudjon reagálni a körülményekre, a fékpedál lenyomására, stb. És ez így hatékony, és ennek így kell lennie. Van egy másik szoftver, ami nem lehet hatékony, hogyha az autód saját rendszerén fut, annak egy felhőben kell futnia. Tehát abban kell gondolkoznunk, hogy a különböző munkafolyamatokat, a különböző megoldásokat a megfelelő helyre rakjuk. Ha valaki elindult a fölköltözök irányba, rossz lóra tett. Ha valaki leköltözök irányba indul, rossz lóra tett. Itt nem arról van szó, hogy fölköltözök, leköltözök, felhőbe megyek, nem megyek felhőbe, hanem pontosan abban rejlik a dolognak a nehézsége, hogy találjuk meg azt, hogy mi az, aminek a Földön, idézőjelben, tehát helyben kell futnia, és mi az, aminek a felhőben. Hogyha most ugye az ipar dologra visszautalunk egy kicsit, akkor mondjuk elég nehéz elképzelni azt, hogy egy gyártósort vezérlő számítógépnek a szoftvere a felhőben fusson, mert egy aprócska kis növekedés a késleltetésben, a hálózati átvitel miatt eredményezhetné a gépsor leállását. Tehát igenis kell egy olyan gép, ami ott van, és egy garantált, megfelelően rövid válaszidővel tudja irányítani a dolgokat. Ugyanakkor lehet, hogy a számlázó programnak nem a gépsor mellett kell futnia, tehát ezt nyilván alaposan meg kell tervezni minden cégnek az életébe, de ez a tervezés ez úgy kezdődik, hogy előhúzunk egy fehér papírt, és fölírjuk rá az igényeinket. Nem a technológiához kell alakítanunk a cégünket. A mi működésünkhez, a mi üzletünkhöz kell alakítani a technológiát. Ezért is fontos az, és visszautalva az előző kérdésedre, nem a cégvezetőnek kell az IT-hoz érteni, őnek ahhoz kell érteni, hogy jól definiálja, mire van szüksége. Az IT-nak ahhoz kell értenie, hogy találja meg a megfelelő megoldást. De amit akartam kérdezni, és itt van ez a nem elírtam a nevem, vagy a becenevem, hanem egyébként, amiről beszéltél, ezt a különböző ez a service szolgáltatásokat, a piac vagy a felhasználók követelték ki az informatikai cégektől, hogy igenis ebbe az irányba menjenek? Mi akarunk magunknak egy olyan rendszert, ami kielégíti az igényeinket, mint teljesítményben, mint tudásban, akkor ahhoz óhatatlanul kell tartozni fog valamilyen költség. Ugye nagyon sokszor a költségeinket az elképzelésünkhöz tervezzük, tehát van egy elképzelésünk, hogy mit szeretnénk csinálni, ehhez tervezünk egy költséget, csinálunk egy beruházást, és majd az idő meghozza, hogy ez sikerült, vagy nem. Jól terveztünk, vagy nem jól terveztünk. Ezért lehet egy nagyon fontos hatás az, hogy amikor ugye elmegyünk a
hogyan tudnánk ezt szolgáltatásként úgy igénybe venni, hogy ne kerüljön nekünk valami hatalmas nagy beugróba az egész. Ugye ez fogja megalapozni az egésznek az értelmét. Nagyon fontos az, hogy amikor egy új informatikai rendszert üzembe helyezünk, akkor ugye azt mondjuk, hogy azt megtervezzük valahogyan. Igen, de hogyan tervezzük meg? Térjünk vissza az adattárolásra, legegyszerűbb dolog, meg ma már úgyis körül pörgünk, igen. Ugye azt mondod, hogy szükséged van egy adattárolóra. Ugye egy adattárolót az ember legalább 5 évig tervez használni, mert nem olcsó, főleg, hogyha ez mondjuk egy vállalati rendszernek a része. És akkor ugye, amikor 5 évig akarok használni egy eszközt, akkor nagyjából azt is ki kéne találnom, hogy 5 év múlva milyen igényem lesz. Ezt ugye nevezzük tervezésnek. Hát a tervezés az persze úgy történik, hogy megnézem, mi történt a múltban. És hogyha kivetítem a múltat a jövőre, és föltételezem azt, hogy a következő 5 évben ugyanaz fog történni, mint az előző 5 évben, akkor tudok egy extrapolációt csinálni, hogy körülbelül ennyi tárterületre lesz szükségem. Na most ezt mindannyian tudjuk, hogy ez egy marhaság, mert nem az fog történni a jövőben, ami történt az elmúlt tegnap előtt. Így van, ez így van. Tehát tudatosan és jó tervezőként ezeket az információkat tudom figyelembe venni. Aztán utána azt mondjuk, hogy hát lehet, hogy jó lenne valami tartalékot képezni, hát ha. Jó, hát mennyi legyen az a tartalék? Szorozzuk meg 2-vel, stb. Adjunk hozzá valamit. Végeredményben az történik, hogy ezeket a rendszereket úgy tervezzük hasraütéssel. Ez biztos elég lesz. Na most mi van ilyenkor? Az van, hogy amikor veszel egy így tervezett rendszert, akkor garantáltan biztos, hogy felesleget vásároltál magadnak, többet vettél, mint amire szükséged van. Előre elköltöttél egy csomó olyan pénzt azért, hogy majd még 5 év múlva is jó legyen. Pont ez az, amit ez a service világ ki tud váltani, hiszen azt lehet mondani, hogy ha kell neked most egy adattároló területet, akkor fizess azért, amennyit használsz, ne pedig azért, amit 5 év múlva fogsz használni. Műszaki szemmel azt mondom, hogy amikor egy ilyen szituációban vagyunk, hogy egy adattárolót kell terveznünk a következő 5 évre, akkor az egyetlen lehetőség az, hogy elővesszük a varázsgömböt, így belenézünk, és megpróbáljuk a jövőt kiolvasni. Ha egy tárolószolgáltatást veszel, akkor nem kell a varázsgömb. Akkor azt mondod, hogy már most ennyit kérek, holnap meg annyit kérek, utána meg annyit kérek. Tehát az as a service megoldásoknak igenis van egy kiváltó oka, egy olyan kiváltó oka, hogy van nekünk egy fájdalom azzal kapcsolatban, hogy mennyire nehéz az új rendszerek tervezése, és mennyire el tudunk szállni költségekbe, mekkora kockázata van annak, hogy valamit rosszul tervezek meg. És ez az, ami kiváltható azzal, hogy ne kelljen többet a varázsgömböt használnom. Nyilván ezért jól érzékelhető, hogy a cégek, szolgáltató cégek, vagy éppen akik vasat akarnak eladni, kvázi szolgáltatásként adják el a vasat is. Ez abszolút így van. Tehát, hogy mindenféle szolgáltatás, mindenféle eszköz most már, tehát léptennyomon látom. Hát a kocsiba az ülésfűtést is vehetjük már szolgáltatásként. Ugye az egy vicces sztori egyébként. Ettől függetlenül viszont amit te mondtál, hogy a hardware, amelyiken dolgozom, amiben majd fognak működni a rendszereim, as a service, az igenis egy élhető és valós szituáció ma, és egyébként itt Magyarországon is, és én is úgy tapasztalom, hogy a piacon egyre többen keresik ezt a lehetőséget. Ez pont egy olyan terület, ami én úgy érzem, hogy jelenleg egy komoly fejlődésen megy keresztül. Ugye téma az informatika és bármi más, így záró akkordként, levezetésként, mikor indul a vitorlás szezon? A vitorlás szezon? Igen. 3 hét múlva. 3 hét múlva. Hogy indítod? Erre indítod? Horvátország Primosten. Na hát akkor ennek örülök. Azt gondolom, hogy egyébként ezt érdemes lenne még folytatni. Sok minden téma van még, meg sok kérdés marad bennem is. Bízom benne, hogy majd még jössz hozzánk, és akkor beszélgetünk. Nagyon szívesen köszönöm szépen a meghívást. Én is köszönöm, hogy itt voltál. Önöknek pedig köszönöm, hogy itt voltak. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük vagy témajavaslatuk van, írjanak az alábbi e-mail címre. Egyébként keressenek minket a
interneten www.bmstech.hu, és természetesen lájkoljanak minket az Instagramon, nézzék meg az adást a LinkedInen és a YouTube csatornánkon. Köszönöm, hogy itt voltak, találkozunk legközelebb. Hello!